Építőipari vállalatunkat 2017-ben alapítottuk. Kezdetben kis családi cégként kiviteleztünk országszerte családi házakat és társasházakat. Majd rövid időn belül cégünk kinőtte magát, és nagyobb beruházásokat kezdtünk el megvalósítani. A teljesség igénye nélkül cégünk nevéhez fűződik a Nyíregyházi Jégcsarnok, az Újfehértói Lőtér, a Csengeri Kollégium, az Érpataki Zsindelyes-tanya, az Orosi Katolikus Bölcsőde, a Nyírlugosi Katolikus Bölcsőde megvalósítása is. Fehérgyarmaton, Csengerben, Kisarban, Nagyecseden, Nyírlugoson nagy és kisméretű élőfüves és műfüves labdarúgó pályákat kiviteleztünk pályavilágítással, öntözőrendszerrel együtt. Számos projektben vettünk részt a fővárosban is. Ilyen volt például a Korintia 5 csillagos szálloda belső felújítási munkálatai, amely 5 éven át tartottak. Az elmúlt években folyamatosan fejlesztettük vállalatunk eszköz- és gépparkját. Ennek köszönhetően jelenleg cégünk rendelkezik már minden olyan földmunkagéppel, teherautóval, melyek a földmunka elvégzésére alkalmasak. Jelenleg egy balatonparti hotel, logisztikai központok, sportközpont, labdarúgópályák és szociális létesítmények kivitelezése van folyamatban.